Szeretettel köszöntöm a stúdióban Orosz Lóránt atyát, aki ferences szerzetes és Mátra Verebi Szentkútról érkezett hozzánk, dicsértessék Jézus Krisztus. Mindörökké, amen. Mit is jelent ez, illetve hogy mit is kell tudni Mátra Verebi Szentkútról? Mátra Verebi Szentkút Magyarországnak a római katolikus nemzeti kegyhelye 2006 óta, egyébként pedig hagyományosan évszázadokon át a palócoknak volt a nemzeti, ha úgy tetszik, a palóc nemzetnek a kegyhelye. Az eredete az valamikor a középkor elejére nyúlik vissza, 12. század a török alatt már biztosan voltak oda zarándoklatok. Egy kúthoz fűződik, ugye innen a neve is. A szűzanya megjelent egy tölgyfa koronájában egy néma pásztorfiúnak, és mondta, hogy itt ássál a fa gyökerénél, és akkor abból a vízből így áll, és beszélni fogsz. És a fiú szót fogadott, ásott, ivott és beszélt. Ez volt az első csoda, de Szent Lászlóhoz is kötődik egy csoda Szentkúton. Szent László, aki a kunokkal küzdve, a szomjazó seregnek a lándzsájával a sziklát megütve, mint egy magyar Mózes vizet fakasztott. Ez mind a két forrás, és mind a két hely mind a mai napig látható, és századok óta járnak oda zarándokok. Kétségtelen tény, hogy az első világháború után, azzal, hogy a trianoni határokat meghúzták, és például az Alföld nagy részéről már nem tudtak Mária Radnára zarándokolni, mint régebben, onnan is Szentkútra kezdtek el járni, tehát akkor váltak egy hely országosabb jellegűvé, amit aztán 2006-ban a püspöki konferencia, ahogy tetszik, azzal koronázott meg, hogy Szentkútot nevezte ki nemzeti kegyhelynek. És hát akkor, hogyha Szent László, akkor júniusban van az ünnepe, vagy mikor van a nagy búcsúja? A nagy búcsunk, az nekünk nincs egy nagy búcsú, hanem több nagy búcsú van. A fő búcsú az magyarok nagyasszonya, hiszen az üzanyához a szűzanya mennybe meneteléhez kötődik, augusztus 15 és 16 lesz idén. De egyébként Szentkútnak az a sajátossága, egy kicsit más, mint mondjuk Csíksomlyóé, hogy több búcsú van. Pünköstől elkezdve az, ami most június eleje, egészen október 8-a magyarok nagyasszonyáig vannak folyamatosan a nagyobb búcsúk, Sarlós Boldogasszony, Szent Anna, a Nagy Boldogasszony, Kisasszonynap, és így tovább. Így több kisebb búcsunk van. És ez hogy néz ki egy ilyen búcsú? Nyilván szent mise van, de hogy óriási tömegek érkeznek, akár mint Csíksomlyóra? Neki körülbelül egy év alatt érkeznek annyira, mint Csíksomlyóra, Szentkútra. A nagyobb búcsúkon, ott a két-három napos búcsúkon ott 15-20 ezer ember is szokott lenni, de általában egy ilyen közepes búcsúon 1500-2000 ember van. És a búcsúnak a menete az hagyományos, most már évek óta, körülbelül attól függ, hogy ugye mikor nagyon meleg van, akkor korábban jönnek, de amikor így átlagos a hőmérséklet, akkor olyan 8 óra fele érkeznek az zarándokok, beköszönnek a szűzanyához, elmondják az imádságaikat, utána elvégzik a szentgyónásukat. Hála Istennek nagyon sokan gyónnak Szentkúton, és erre nagy hangsúlyt fektetünk, ebben a ferences atyákon kívül egyházmegyés papok is besegítenek, hogy gyónni lehet Szentkúton mindig, de a búcsukon különösen. Utána 9 órakor van egy kisebb mise, és fél 11-kor kezdődik egy katekézis, ami már a szabadtéren van. Szentkúton ugyanis a búcsús szezon is, hogy nyári, ezért a szabadtérre férjünk csak el. És a 11 órakor van a nagy mise körmenettel. Ezen általában hálásak vagyunk a püspökatyáknak, mert ők szoktak eljönni Szentkútra, és így körülbelül 2 év alatt az egész püspöki kar megfordul Szentkúton. És a körmenet után ebéd van, és délután 2-kor pedig litánia, illetve a kegytárgyaknak és a búcsúsoknak a megáldása zárja a búcsúsnapot. Így néz ki egy normál búcsúsnap. Természetesen, amikor kétnapos búcsúk vannak és a nagy búcsúk, akkor ehhez járunk még éjszakai virasztás, illetve a csoportok keresztútot végeznek, tehát a népi vallásosságnak egyéb formája is ott megnyilvánulnak. Akkor már is van egy hasonlóság a csíksomlyói búcsúval. A ferencesek gondozzák, látják-e, vigyázzák ezt a helyet is, mint Csíksomlyón? Úgy van. Pontosan a ferencesek már a barokkortól jelen vannak Szentkúton, véglegesen 1850-es években telepedtek le Szentkúton, és utána akkortól kezdve többé-kevésbé hallgatólagosan, utána kifejezetten is az esztergomi érsek, hiszen ez az esztergomi érsekség területe volt, most a Váci püspökséghez tartozik, az esztergomi érsek rábízta a ferencesekre ezt. Ehhez képest persze nyilván Csíksomlyónak a hagyománya az régebb, hiszen ők a középkortól, 15. századtól már ott vannak, de nagyon jó kapcsolatban vagyunk a somlyói ferencesekkel. És van a két búcsúnak esetleg kapcsolódási pontja? Tehát, hogy tartja, az jó, vagy hogy mondjam, hogy
normális és érthető és jó is, hogy élő kapcsolat van önök között, de hogy van esetleg szervezett formában is valami megnyilvánulás ennek? Szervezett formában búcsúk terén nem annyira, viszont van egy európai szervezet a Máriás kegyhelyeknek, amit úgy hívnak, hogy Réta Mariana, Máriás Háló, ezt Lourdes szervezi, és ebben benne vagyunk Csíksomjó is, benne van Mária Pócs is, és mi is, és egyébként pedig Európából azok a nemzeti kegyhelyek, amelyek Szűzanyához köthetőek, tehát Lourdes, Fatima, nagy helyek is vannak, meg persze kisebbek, Szlovéniából, Brezje, Horvátoktól, Mária Bisztrica. Tehát ilyen szempontból az egy nagyon szerencsés helyzet, hogy három magyar kegyhely, emiatt a speciális helyzet miatt, hogy a görögök, latinok és Erdély, hárman vagyunk ebben, és az mindig ősszel szokott lenni egy hetes találkozó, idén majd Svájcban lesz Einsiedelben. És mielőtt még rátérnénk a Nagybőtre, muszáj megkérdeznem, az imént azt kérdezték tőlem, hogy miben másak az itteni emberek, mint az erdélyek? Akkor én most azt kérdezem öntől, hogy miben más egy csíksomjói búcsú, nyilván a méreteitől eltekintve, a Mátra-Verebi-Szentkuti búcsútól. Tehát, hogy miben különbözik, vagy mi az, ami teljesen másként érinti önt, amikor oda megy? Én több hasonlóságot látok, mint különbséget, mert végülis ugyanúgy a Szentléleknek az kiáradását ünnepeljük a pünkösdi búcson, legyen az Szentkuton, vagy legyen az Csíksomjón. De nyilván a csíksomjói búcsú azért az a rendszerváltás óta, tehát a romániai forradalom óta azért többé-kevésbé az egy ilyen vallásos és nemzeti megnyilvánulás, ami teljesen bevett akár az olaszoknál is, vagy Európa más részén gyakorlat, míg a Szentkuti búcs egyrészt nyilván sokkal kisebb, másrészt meg azért az határozottabban csak vallási jellegű. Például nyilván egy példát mondok, sok évvel ezelőtt én nekem is volt szerencsém kint somjai búcsón gyóntatni, illetve utána áldoztatni a nyerekbe, és nagyon érdekes volt, hogy milyen sok protestáns volt ott, ehhez képest, amit nyilván a nemzeti jelleg miatt van, és ehhez képest mondjuk Szentkuton is előfordulnak protestánsok, csak nyilván jóval kevesebben, hiszen ez egy katolikusabb jellegű ünnep, ha úgy tetszik. És hát akkor térjünk rá, elkezdődött a Nagybőjt, és itt már a beszélgetés előtt egy pár szót váltottunk erről, hogy miért is kell a Nagybőjtben különböző dolgokat tennünk, tehát miért kell bőjtölnünk? Én azt mondom, hogy szerintem nem kell, hanem lehet. Tehát, hogy bőjtölni lehet, és hogy bőjtölni jó. A bőjt az tulajdonképpen valamilyen módon emlékeztet minket, hogy az ember nem tömi be rögtön a gyomrát, nem tömi be rögtön a hiányt, nem tesz rögtön gyógyírt sebekre, hanem hagyja egy kicsikét azokat a sebeket fájni. Pontosan ez emlékeztet minket arra, hogy az egész, arra emlékeztet, hogy jön a húsvét. Hogy ne úgy legyen velünk, hogy átesünk csak egyszerűen a húsvéton, mint egyszerű ember a talicskáján, ahogy mondják. Tehát, hogy a húsvétra fölkészüljünk lelkileg, hogy az Úr Jézus értünk szenvedett és föltámadt. És hogy ezek fontos dolgok, úgyhogy a nem véletlen az, hogy a bőjtnek az egyházi szakkifejezéssel a neve Szent 40 nap. Tehát, hogy ez, és semmiféleképpen sem a neki keseredésről, meg csak az önmegtagadásról szól, mert akkor az egy fogyókúra lenne, az is egy fontos dolog. De a keresztény bőjt az mindig imádság, bőjt és alamizsna együtt. És hogyha ebből hiányzik bármelyik, akkor valami nem stimmel. Tehát, hogy egy többet imádkozok egy kicsit, hogy konkrétan megtagadom önmagamat ételben, italban. És hogy adok valamit, ami nekem van, a másiknak meg nincs. És ebből a háromból kell kusztusosan összekeverni, összeállítani azt, hogy az embernek hogy fog kinézni a bőjtje. És nem véletlen az, hogy az Úr Jézus is 40 napig bőjtölt. De mi is azért bőjtölünk 40 napig, mert az ő nevét viseljük, mert krisztiánosok vagyunk, krisztusiak vagyunk, keresztények. És ő mikor bőjtölt? Akkor, amikor a keresztelkedése után. Amikor a Jordán vizébe alámerült, megnyílt az ég, leszállt a Szentlélek őrá, és ő hallotta az Atya hangját, hogy íme az én szeretett fiam, őt hallgassátok. És nyilván, hogy ezt megőrizze a szívébe, és ezt el ne felejtse,
Őt utána már nem érdekelte semmi, se étel, se ital, se semmi, hanem 40 napra a pusztába vetette őt a lélek, vagy vezette ki, és ott angyalok szolgáltak, vadállatok vették körül, de angyalok szolgáltak neki. Úgyhogy szerintem az a jobb őt, hogyha minket is vadállatok vesznek körül, azt tudjuk sokszor a hétköznapokban, de az angyalok szolgálnak nekünk. Úgyhogy Jézus nyomaiba lépve, én azt gondolom, hogy a böjt az az emlékezésnek egy formája. Az éberen tartása és a nem elfelejtése a nagyon az egyetlen fontos dolognak, annak, hogy meg vagyunk váltva. Mielőtt egyenként beszélünk egy kicsit az imáról, a böjtről és az alamizsnáról, azelőtt hadd kérdezzem meg, hogy de mégis hogyan? Az ember neki fog, minden évben nekivág, belevág elhatározásokkal, és valahogy elfelejti. Első 3-4 nap még tartja, 5. nap már csak este jut eszébe, jaj, ma péntek volt, nem kellett volna húst tennem, de hogy lehet ezt folyamatában megélni? Hát az, hogy az ember elfelejti a dolgokat, az sajnos egyre, ahogy halad a korral, az egyre gyakoribb. De ez nem a nagy baj, mert az Úr Jézus a feledékenyeket is szereti. Inkább az a helyzet, hogy szerintem az, hogy hűségesnek lenni, hát az az egész keresztény életem végig, erről szól a keresztény életünk, hogy esünk, elünk, hogy hűségesek vagyunk egy darabig, utána meg elsodor az élet, meg a minden más dolgot fontosabbnak tartunk, mint a Jóistent, meg belekeseredünk az életbe, és aztán újból észbe kapunk, és újból elkapjuk a Jóistennek a felénk nyújtott kezét, meggyónunk, megtérünk, és megint hűségesek leszünk. És ez így megy végig, míg az utolsó szöget ránk nem szögerik. És utána ott már nem lesz probléma, odaát már hűségesek leszünk végig. És akkor vegyük sorra, ima, hogy kicsit többet imádkozni. Hogyan? Hát a napi imára sincs az embernek ideje. Na hát pontosan ez. Akkor komolyan veszem a napi imát. Elhatározom, hogy akkor most igenis ki fogok kerülni, amikor azt fogom mondani a Jóistennek, hogy most ez a fél óra a tiéd. Ez nagyon nehezen mond az ember ilyet bárkinek, hogy figyelj, de most ez a fél óra, ez a tiéd teljesen. És nem nyomogatom a telefonom, nem olvasok bele, nem lesek rá a televízióra. Például, igen. Tehát, hogy időt adni az Istenre. Mert ugye milyen jó lenne, hogyha amikor mi bajba vagyunk, akkor az Istennek is lenne ideje ránk. Azt annak nagyon örülnénk. Csak a kérdés az, hogy nekünk van-e időnk őre. És a bőt annak az ideje, amikor van időnk az Istenre. Akkor jó lenne, hogyha lenne. Vagyis, hogy rászálljuk az időt imádságban is. És a bőjt, az kimondottan az, hogy lemondani arról az ételről, amit nagyon szeretünk, vagy bármiről való lemondás? Hát ez attól függ, hogy kinek mit enged meg az egészségi állapota, meg úgy egyáltalán, de én azt gondolom, hogy a bőjt az bőjt. Tehát, hogy nem fontos azt nagyon szépítgetni, az, hogy ételben, italban megtartóztatom magam úgy, hogy éhes legyek. Manapság előfordul, éhesek vagyunk úgy napközben, akkor gyorsan eszünk valamit. Most éhes vagyok, és hagyom egy kicsit, hogy éhes maradjak. De az nagyon nehéz. Nem olyan biztos, azt ki lehet azt bírni, próbálgatni kell ügyesen. És végül az alamizsna, úgy tartjuk, ugye ez is a rohanó világunk része, hogy hát előjünk egy kódusmenet, adunk egy 100 forintost, és el van ez rendezve, ez a része is le van tudva. Ez jó? Ez is lehet jó, tehát ez egyáltalán nem tilos, csak azt gondolom, hogy az alamizsna az mindig, tehát az nagyon sokféle lehet az alamizsna. Adok valamit, ami nekem van, a másiknak meg nincs. Mondjuk, vagy például adok időt, adok figyelmet a másikra, mondjuk már valakit nagyon régen meg kellett volna látogatnom, de nem látogattam, mert most meglátogatom. Ez is az alamizsnának egy formája. Tehát, hogy van egy kis leleményességre szükség, hogy az ember ezt kitalálja, hogy én hogy fogok most alamizsnálkodni. Vagy akár azzal is lehet alamizsnálkodni, hogy az indulataimat nem engedem el rögtön, hanem visszafogom, egy kicsit türelmes leszek, hogy mit tudom én, most a nagybőtbe XY, aki egyébként nehéz nekem mondjuk a férjem, vagy a feleségem, vagy kinek ki, akkor most nem nyitunk vitat, hanem fölírom, összeírom, hogy milyen problémáim vannak vele, és majd húsvét hétfőn leülünk, és jól összeveszünk. Addig nyugi van. Húsvét hétfőig meggyűjtjük az összeset? Például. De lehet, amivel az ember el is felejti. Egyébként azt is, hogyha az ember megfigyeli őszintén önmagát, akkor arra is rájön, hogy vannak emberek, akikre haragszunk, de már olyan régóta haragszunk, nem tudjuk, hogy miért. Ilyen is van. Csak hogy haragszunk, tehát hogy ezért is érdemes felírni, hogy akkor majd emlékezzünk, tehát nyilván az ember elfelejti húsvét hétfőit. És hát, hogyha az ember jól végigéli ezt a 40 napot, ezt a 40 szent napot, úgy, ahogy erre vágyik, akkor mi ezért a köszönet, hogy úgy mondjam, mert úgy vagyunk
szocializálva, hogy hogyha valamit adunk, akkor kapunk cserébe valamit. Mit kapunk cserébe? Ez titok, ez a jóistenek a meglepetése ez, mert ugyanis egyáltalán tehát nem biztos, hogy itt fizetnek rögtön. Oda át biztosan. Tehát, hogy az a pálya, ami mi játszunk, annak a másik térfele oda át van. És pont ez az egész keresztény életünkön végig húzódik, hogy nincs mindig közvetlen hála. És nem azonnal fizetnek, nem a munkaid, nem hónap végén fizetnek, hanem az élet végén fizetnek majd, véglegesen. Addig is már úgy azért csúran csöppen valami, de a végső egyenleget azt oda átrendezik. És ebben bele kell nyugodni, hogy ha nem, akkor az ember itt ezen a földön harcolja, vagy küzd azért, hogy ő legyen elismerve. Ezek mind emberi dolgok, csak Jézusnál nem így volt. És befejező gondolatként, hogy fontos ez az, itt a Földön legyünk elismerve, vagy akár ezt is el lehet engedni egy adott ponton? Pont ezt mondom, hogy én szerintem muszáj, hogy elengedjük, mert ha ehhez minden határon túl ragaszkodunk, akkor ott biztos, hogy boldogtalanok leszünk. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy eljött hozzánk. Szerintem sikerült olyan gondolatokat megfogalmaznunk, ami segít az embereknek, a nézőknek abban, hogy a nagybőtnek nekivágjanak és jól vágjanak neki. Köszönöm szépen. Nagyon szívesen. Kérem szépen.